Azért, mert az oviban anyuka, apuka, gyerek van, attól még nem feltétlen ez a normális. Tehát a családot ne próbáljuk ilyen egyszerűen leírni. Tehát, hogy lehet család, egy anyuka is a gyerekkel, egy apuka is lehet a gyerekkel, lehet, nem tudom, egy kerekesszékes anyuka is két gyerekkel, ugyanúgy család. Tehát, hogy így nem csak az a család, hogy van két egészséges felnőtt, és van, nem tudom, 3-4 gyerekük. Magyarország védi a gyermekek születési nemének megfelelő önazonossághoz való jogát, és biztosítja a hazánk alkotmányos önazonosságán és keresztény kultúráján alapuló értékrend szerinti nevelést. Gyermeket a rokonok és a szülő házastársa általi örökbefogadás, valamint a 4. bekezdésben foglalt eset kivételével csak házastársak fogadhatnak örökbe. Kivételesen, törvényben meghatározott, különös méltánylást érdemlő esetben és kormányrendeletben meghatározott eljárás lefolytatásával az ott szabályozott egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmassága is megállapítható. A családpolitikáért felelős miniszter különös méltánylást érdemlő esetben hozzájárulhat az egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságának gyámhatósági megállapításához. A miniszteri hozzájárulás megadásánál különösen figyelemmel kell lenni Magyarország alaptörvénye 16. cikk első bekezdésében foglaltakra. A gyámhivatal akkor állapíthatja meg a PTK 4.121 szakasz 4. bekezdése alapján egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságát, ha ahhoz a gyermek- és ifjúságpolitikáért felelős miniszter hozzájárult. Zoli és 33. A türelmet apukámtól tanultam mindenképp, tehát ő a nyugodtabb típus. Majd lesz valahogy azt is inkább tőle szerintem. Tehát ő egy ilyen nyugodt típus, és én is azt gondolom, hogy ráhasonlítok ebben inkább, hogy bármilyen probléma van, majd alakul valahogy. Tehát hogy nem lesz ebből soha nagy gond. És anyikát leginkább szerintem ilyen konyhai dolgok. Illetve, hogy hogyan húzzuk fel magunkat gyorsan. Ez nagyon vicces, mert igen, egyikőtől a nyugalmat tanultam, a másiktól meg a hirtelen felindulást igazából, és ez szerintem tök jól kiegészíti bennem egymást, mert vannak ilyen pillanataim, meg olyanok is, és tudom, hogyan nyugtassam le magam, hogy jó, oké, nem számít, majd lesz valami. Szerintem semmit nem csinálnék úgy, mint a szüleim, hiába volt egy jó példa, mert én azt érzem, hogy megvannak a saját gondolataim ezzel kapcsolatban, hogy a saját elveim, és talán amit átvennék, az a szabadság, hogy csinálj, amit szeretnél, azt csinálj. Én nem erőltetnék rá semmit, hanem tényleg, amit szeretnél, azt csináld, űzz olyan sportot, zenét, tehát hogy körülbelül ez az, amit átvennék tőlük, de ezt számítva vannak saját gondolataim inkább. Mert ugye változott a világ, tehát hogy most teljesen másként tekintünk a gyerekekre. Tényleg azt látom, hogy a gyerekek irányítanak manapság, tehát megmondják a szülőnek, hogy most elmegyünk boltba, vagy nem megyünk el boltba, hogy a szülő a mostani szülők rengeteg választási lehetőséget kínálnak a gyereknek. Szegény gyerek még nem tud dönteni, és azt látom rajta, hogy tehát egy 3 éves gyerek nem tudja eldönteni, hogy most mit szeretne vacsorára enni. Tehát az menjen oda az anyja, és mondja, hogy ez van, ezt kapod. Tehát, hogy én ezt a vonalat képviselem, hogy neki önálljunk számos választási lehetőséget a gyereknek, maximum 2. Voltak pillanatok, amikor gondolkodtam szülői szerepen, igazából így fogalmaznék, mert tényleg nincs az opció, hogy most így eldöntjük, hogy akkor legyen gyerekünk, és igazából 1-2 éven belül akár össze is jöhet, és van egy gyerekünk, és akkor képzeljük el az életünket, elkezdjük közösen. Egyszerűen azt látom, hogy amúgy erre egyáltalán nincs opció, tehát igen, megfosztva érzem magam. Igazából lehetne opció, tehát hogyha nagyon őszinte akarok lenni és kreatív, akkor lehetne, mert ki lehet menni külföldre, akár ott lehet örökbefogadni, vagy tényleg hallottam olyat, aki igazából megoldotta, hogy legyen gyereke, mert vannak rá lehetőségek, de mégsem az. Tehát nincs meg az a szabadság, hogy mint egy heteropárnál, hogy tényleg megvan a kapcsolatuk felépítése. Megismerkednek, eljegyzés, házasság, gyerek, és indul az élet. Ez nálunk ez nem lehet. Tehát,
hogy itt eljutunk maximum addig, hogy házasság, de ugye az is igazából teljesen mindegy, hogy nevezzük, hogy bejegyzett élettárs vagy házasság, számomra teljesen mindegy, de eljutunk oda, és ott véget ér. És tényleg baráti körben, ahogy egyre jobban idősödünk, azt látjuk, hogy mindenkinek van gyereke, változnak a prioritások. Ezt látod mindenhol, hogy ez az életrendje, hogy neked kell, hogy legyen gyereked, és lehet, hogy 20 év múlva megbánom azt, hogy nem vállaltam gyereket, mert hiányozni fog az életemből. Tehát ezt nagyon nehéz lehet majd később feldolgozni egy ilyen döntést, hogy én most nem vállaltam gyereket, mert amúgy nincs rá opció, de közben mégis, ha nagyon-nagyon-nagyon erre vágynék, akkor meg lehetne csinálni. Bár szerintem erre nagyon senki sincs úgy felkészülve igazán, hogy milyen, amikor gyereke lesz, és hogy melyik az az ideális kor, amikor gyereket vállalhatunk, mert most tényleg mindenki azt nézi, hogy most nem vállalok gyereket, mert nincs saját lakásom, nincs annyi fizetésem, nem tudnék úgy gondoskodni a gyerekemről, és tehát sosincs tökéletes pillanat szerintem gyerekvállalása se. Ezért ugye nem tudom, hogy én ebben hogy nem igazán foglalkozunk ezzel a kérdéssel, hiszen nincs napirenden, nem lehet napirenden, ezért nem is merül fel mostanában az, hogy most jaj, tök jó lenne gyerek. Igen, szeretnék, amúgy lehet egyszer, de most nem látom ennek lehetőségét, és igen, nem tudom. A közös célok miatt vagyunk család. Azért vagyunk család, mert egyfelé tartunk, legalábbis nagyon remélem, hogy egyfelé tartunk, de hogy egymást választottuk. Tehát, hogy együtt szeretnénk élni, együtt szeretnénk megöregedni. Tehát, hogy ez egy család. Most akkor is család lennénk, ha nem lehetne gyerekünk. Tehát, hogy ha most egy hetero pár lennénk ugyanígy ebben a szituációban, és valamiért nem lehetne gyerekünk, attól még mi család vagyunk. Tehát azért, mert nem lehet gyerekünk, a család nem a gyerekről szól. Marci nagyon jól bánik a gyerekekkel, tehát hogy nagyon jó kapcsolatot tudnak kialakítani bármilyen korú gyerekünkkel, tehát hogyha a kicsi, akkor leülne hozzá játszani a szőnyegre, beszélgetne vele, ha szüksége van rá, és biztos vagyok benne, hogy a gyerek is bátran és bizalommal fordulna hozzá. Ha bármilyen konfliktus lenne közöttünk ezzel kapcsolatban, hogy jó, akkor mondd meg te, nekem tök mindegy. Felteszem a kezem, inkább hátrébb állok, és tényleg ne azt lássa a gyerek is, hogy a két szülő sem tud megegyezni más között a gyereknevelés dolgába, vagy bármibe. Gyereknek szerintem ezt nem kell látnia. Utána esetleg megbeszélnénk, hogy szerintem ebben most nem kellett volna beleszólni, de ha most azt mondaná rá a gyereknek, hogy most öltözz át, mert ahogy kinézel, az katasztrófa, akkor nem mondanék rá semmit, természetesen. Nem hiszem, hogy tudnék csalódni benne. Persze, ha mindenki jót akar a gyerekének, mindenki azt szeretné, hogy az ő gyereke legyen a legjobb, és tényleg mindenre menjen, de most, ha ő neki nem az a választása, amit a szülő elképzel, és ő attól boldog, ha nem tudom, köveket fest otthon, akkor fessen köveket otthon. Tehát szerintem egy szülő nem csalódhat a gyerekében. Nem lenne szabad, hogy csalódjon a gyerekében. Szerintem a világ legjobb helye Európa. Az egy kicsit szomorú, hogy mi a világ legjobb helyének a rosszabbik részén vagyunk, de azért tényleg elég sok lehetőségünk van, tehát például ha lenne gyerekem, akkor semmiképpen nem mondanám azt neki, hogy nem mehet sehova, tehát inkább ösztönözném arra, hogy akár általános iskolában vagy középiskolában is töltsön el tanéveket külföldön, sőt, ha megtehetném, akkor tényleg ott kezdje az iskolát. Ha magyarként született, akkor persze legyen valami magyarságtudata, de nem kell ahhoz itt élni, tehát nem abból merül ki a magyarságtudat, hogy ő most ha túrórudira gondol, akkor elkezd dobogni a szíve, tehát hogy lehet külföldön is magyarságtudattal élni. Ismerje a történelmet, tudja, hogy mit jelentenek ez, legyenek pozitív élményei az országgal kapcsolatban, helyei. Tehát, hogy számomra a magyarságtudat, amiért igazából szeretek magyar lenni, az a gyerekkorom, az élmények, amik értek, a Balatonnál lévő élmények. Tehát külföldről is csak ez hiányzott, ezek az élmények, amik
meg adódtak. Tehát most nem az, hogy most ahogy magyar zászlót meglátom, akkor tényleg könyvbe szorul, hábad a szemem, tehát hogy nem. Tehát hogy azt, hogy nyomot hagyjak a világba, számomra egyáltalán nem fontos. Tehát 8 milliárdan vagyunk, nem fog mindenki nyomot hagyni itt a világban. A karrierem igazából olyan szempontból fontos, hogy amit szeretek, azt szeretném jól csinálni, szeretném kiteljesedni benne, jól érezni magam a munkahelyemen igazából. Tehát, hogy azért járok be dolgozni, mert jól érzem ott magam, vagy csak azért, mert tényleg, tehát úgy nem megyek be soha, hogy gyomorgörcsel megyek be dolgozni, mert hogy ezt most meg kell tennem. Nem tudom, hogy ezen a gyerek mennyit változtathat. Annyi szabadságot biztos, hogy elveszítenék, hogy most bármikor megmondom, hogyha nem tetszik, hazamegyek. Tehát, hogy nem kell nekem itt ülni, nem kötelez rá senki. Lehet, hogyha otthon van egy gyerek, akinek el kell látni, be kell fizetni nem tudom, az iskoláját, az étkezését, ruházni kell, akkor lehet, hogy ebből a szabadságból nagyot vesztenék. De ettől függetlenül, ha most azt mondanák, hogy behoztok ide egy gyereket, hogy ők most a szülőket keres, akkor persze mennék is vele haza.